Autókat állítanak meg a rendőrök a 4-es főút újfehértói szakaszán. Az ellenőrzés már a második leintett autónál szabálytalanságokat talált. Sofőrje ugyanis a megengedett 50 km/h sebesség helyett 69-el ment, ezért pedig járt számára a 30 000 forintos helyszíni bírság. A sofőrök többsége a Trafipax láttán automatikusan lelassított, de vannak olyanok is, akik igyekeznek mindig betartani a sebességhatárokat. Ez kell, hogy megtegyék értem a sebességkorlátozás véget mindenféleképpen, mert nagyon sokan nem tartsák itt be ezt lélét, sebességet. Mennek még százal is. Volt már ebből önnek baj, hogy jó? Nem. Hál' Istennek legapogjon, még nekem nem volt. Sose. Igaz, keveset is járok jobban, csak Fejértorra, meg Nyíregyházra bemegyek. Már 76 éves vagyok, én már nem száguldozok az autópályán. A rendőrség a Tiszpol műveleti csoport éves ellenőrzési terve alapján szerdától péntekig tartja meg Magyarországon a Tiszpol Speed elnevezésű közlekedésbiztonsági ellenőrzését. Az akcióban elsősorban a megengedett legnagyobb sebességet túllépő járművek vezetőinek kiszűrésére figyelnek a rendőrök, de figyelmet fordítanak az illegális migráció, az embercsempészés, a kábítószerrel, valamint lőfegyverrel kapcsolatos, illetve a vagyon elleni bűncselekmények felderítésére is. Korábbi tapasztalatok azt mutatják, hogy annak ellenére, hogy felhívjuk a járművezetők figyelmét, hogy tartsák be a megengedett sebességhatárokat, ennek ellenére mindig intézkednek kollégáim olyan járművezetővel szemben, akik sajnos túllépik a megengedett sebességhatárt. A rendőrök figyelmeztetik a szabálysértő autósokat, büntetésként helyszíni bírságot szabnak ki, és szabálysértési feljelentést tesznek. Súlyosabb esetben közigazgatási eljárást kezdeményeznek a sofőr ellen.